Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál, mit gondol, mint gondolkodik, gondol-e rátok esetleg, vagy esetleg valahol máshol jár az esze, szóval itt most fontos dolgok lesznek, hiszen itt a háttérben, nem tudom, behaladszott el, de itt mentő ment el, úgyhogy nagyon fontos dolgok vannak. Úgyhogy meg is nézzük, hogy mit tudhatunk meg erről a szeretett személyről, mi van vele. Nagyon erős szerelmi érzés van benne, stabil is, de lehetséges, hogy ez a szerelmi érzés mondjuk az otthonával kapcsolatos, vagy pedig ez az otthon az, ami tulajdonképpen megbetegíti őt, mert nem élheti meg ezt a mély érzelmet, ami benne van, és nem csak megbetegíti, hanem tulajdonképpen valamiféle veszteséget is okoz, meggátolja egy csomó mindenben az életét, legalábbis úgy éli meg, hogy gátolva van az élete, és az ő neki hiába van ott ez a mély érzés, ezt ő nem tudja megélni. Megnézzük azt, hogy mit jelent itt ez a betegség. Mit jelent a betegség? Mérhetetlen reménykedés van benne, azért, hogy valahogy jobbra fordulnak a dolgok, olyan váratlanul történik valami csodaszerűség, akár úgy is, hogy az anyagi helyzete fellendül, akár pedig ami blokkolja az ő életét, vagy amit ő úgy él meg, hogy blokknak, hogy azzal kapcsolatosan történik valami csoda. Megnézzük akkor, mi ez itt az ellenség. A vágyai tulajdonképpen átalakultak, megváltoztak a vágyai. Lehet, hogy korábban nagyon-nagyon szeretett volna egy találkozást, ahol ő megélhette volna azokat a testi örömöket, amikre ő vágyik. Ugyanakkor az is látszik, hogy ennek a beteljesülése, ennek a megvalósulása, azok hátráltatva vannak, azok nem történnek. Az ügyében nem történik semmi, azt állandóan közbejön valami, állandóan valami olyan van a háttérben, vagy olyan történik, ami miatt ő nem tudja ezt megvalósítani, és nem tudja ezt megélni úgy, ahogyan ő szeretné. Megnézzük még itt a veszteséget, hogy itt ez mit jelent itt a veszteség. Ezek mindegyikét úgy éli meg, hogy ez borzasztó aggasztó, borzasztóan aggasztó az ő számára, és lehet, hogy néhányan azt is gondolják, hogy miért veri őt az ég, mivel érdemelte ki azt, hogy ilyen szerencsétlen, ilyen nyomorultól éli meg. Sajnos azt kell mondjam, hogy ameddig valaki így gondolkodik, aki bárki, ti is, akár nézők, vagy ő, ameddig ilyen módon áll hozzá, addig nem fog javulni a helyzet, semmit. Tehát ameddig ilyen negatív gondolat, vagy negatívként élitek meg, hogy a Jóisten ver benneteket, addig egyáltalán nem fog javulni a helyzet, semmit. Ugyanis minden javulásnak az a lényege, hogy úgy tiszta szívből azt tudjuk, az legyen az ösztönös reakciónk, akkor így mondom, nem csak tudatosan, hanem az ösztönös reakciónk,
ugyan nem tudom, Istenem, hogy miért történik ez a dolog, de elfogadom a te akaratodat. És lehet, hogy ez először nagyon figyelni kell, hogy az ember ezt gondolja, és akkor egy idő után, mondjuk néhány hónap után, akkor ez átíródik bennünk. Erre szokták javasolni, ugye ez a hála gyakorlatok is, ugyanezt jelenti, hogy hálás vagyok, és akkor keresek valami olyat, amiért hálás lehetek, és olyan igazán hálás dolgokat, és annak nem kell nagynak lenni, csak az, hogy de finom volt ma az az ebéd, olyan hálás vagyok érte, de nagyon ízlett az a fagyima, a kávé is olyan jó volt, és olyan hálás vagyok érte, hogy mert az pont akkor volt, és olyan igazi, őszinte hálát érezzünk. Ez a hála gyakorlat lényege is, nem az, hogy felsoroljak egy 25 dolgot, amit valójában nem követ a mély hálaérzés, mert itt az a lényeg, hogy az a belső megélés legyen. Ő nem itt tart, ő ott tart, hogy miért ver engem az ég, mivel érdemeltem ki én ezt a sok mindent, és ő emiatt úgy látom, hogy ide bele is ragadt ebbe az energiába. Megnézzük akkor, hogy veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak, mit gondol ez a személy a nézővel kapcsolatban, mit gondol ez a személy a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak ennek a személynek a nézővel kapcsolatosan. Nem tudja elképzelni a kettőtök kapcsolatát úgy, hogy lehet, hogy nagy a távolság, nagy a különbség köztetek szokásban, vagy valamiképpen. Például, mondok erre egy példát, ha ő egy nagyon levegős jegy, tehát ha mondjuk sok mérleg, ikrek vagy vízöntő jegyben van bolygói, és mondjuk neked meg nagyon sok a vízes jegyekben, a halakban, a rákban vagy a skorpióban, akkor ez a kettő, ez nagyon nehezen fog egymással kijönni elsőre, mert nagyon nem kompatibilisek, ugyanis az egyik érez, a másik meg gondolkodik. És a kettő, hogyha nem tanulják meg, vagy nem tudják azt, hogy például ez kizáró dolog, tehát ez, még hogyha elmúlik a szerelem, addig még lehet, vagy ameddig tart a szerelem, addig lehet, hogy képesek egymást emiatt nem szétcincálni, de amikor csillapodik a szerelem, akkor utána ebből őrült nagy problémák lesznek, kivéve, hogyha készülnek már arra az időszakra, amikor ők már fejből élik az életüket, és akkor lehet erre készülni, hogy egyik érez, a másik gondolkodik, egyiknek az a szokása, hogy állandóan elsírja magát, a másik meg mindig kinyitja az ablakot, akármilyen hideg van a lakásban, mert ő neki levegőre van szüksége, vagy az ajtót, mert ő neki mindig szellőztetni kell. Szóval, hogy ilyen hétköznapi dolgok azok, amelyeket pillanatnyilag veled kapcsolatosan nem tudja elképzelni, hogy hogyan lehetne ezt köztetek megoldani, bár szeretné. Ott van a remény benne, hogy ő ezt szeretné, és az is ott van, hogy nagyon-nagyon fontos és személy vagy a számára, és szeretné ezt, hogy valami megoldást találjatok. Megnézzük itt ezt a kevés pénzt, hogy mi ez itten. Ugye lehet itt arról is szó, hogy anyagiakban is eltérő színvonalon éltek, és itt a találkozások is nehézséget okoznak, már az anyagiak miatt is, de mint ahogy az előbb mondtam, itt lehetnek más oka is a
annak, hogy így a találkozásnak is nehézsége van, és hogy a reménytelenség itt ezzel kapcsolatosan az ő gondolatáiban megjelenik. És például, amit majd szeptembertől indul az Orion csillagda, amit én csinálok, ami nem asztrológus képzés, hanem pontosan így, amit az előbb is elmondtam, hogy így értsük meg a kapcsolatainkat, akár gyerekkel, akár főnökkel, akár kivel kapcsolatosan, ilyenekről lesz szó, hogy értsük meg, hogy azért olyan például a kolléganőnk velünk, mert ő egy másik mintázatban vannak a bolygói, és nem fogunk kijönni, tehát, hogy ha jól akarunk vele, jóba akarunk lenni, akkor nekünk kell ezt megérteni és megtanulni, és akkor ilyeneket nézünk, így nézzük össze majd a saját dolgait is mindenkinek, és aztán később, hogyha ez még megmarad továbbra is, az érdeklődés, akkor a különböző párkapcsolatokban, illetve kapcsolatokban is. Mert hogy itt is az látszik, ugye az előbb is elmondtam, hogy ilyen bagatell dolgok, és eszünkbe nem jutna, hogy pusztán csak azért, mert neki ott vannak. Vagy például az, hogyha valakinek mondjuk a vízöntőben van a Vénusza, ő alapvetően, bár a vízöntő egy ilyen kicsit ugrálós, tehát futkosós, mozgékony valaki, de egy vízöntő Vénusszal az egy nagyon stabil személy, az nem egy olyan állandóan szerelmes leszek mindenkibe típus, az egy nagyon is kitartó, hűséges típusú valaki, és nagyon sok mindennek kell történnie ahhoz, hogy ő már azt mondja, hogy elég volt, és akkor tovább lépek, vagy keresek más valakit, és kifelé kacsingatok a kapcsolatból. Szóval, hogy így ilyenekről is lesz szó. Itt is van egy olyan fajta, mint ahogy mondtam, olyan gondolata, ami miatt bizonytalan a kettőtök közös jövőjét illetően, függetlenül attól, hogy ő nagyon is szeretné. Megnézzük még itt ezt a gyermeket, hogy miért van itt. Erről mit tudhatunk meg? Lehetséges, hogy a nehézségeket az is okozhatja, hogyha valamelyikőtöknek vannak gyermekei, és ők mondjuk nem tudnák elfogadni a másikat, tehát téged például, és akkor emiatt érzi ő úgy, hogy bizony ez nem lehetséges, vagy azért is nem lehetséges, mert például ezek a gyermekek az előző kapcsolatból, tehát ahonnan ők születtek, mondjuk ahhoz ragaszkodnának, és bizony nagyon keményen be tudnak tartani egy új kapcsolat létrejöttének a gyerekek, hogyha őket nem tudja kezelni a két fél, mármint te meg mondjuk ez a szeretett személy, ha nem tudjátok, hogy hogyan kell a gyerekeknek azt mondani, hogy ez az én életem, az meg a tiéd, és akkor kész. Tehát, hogy így ilyenek is állhatnak a háttérben, amiért nem lehet, vagy nem tudja vagy elképzelhetőnek tartani azt, hogy kettőtöknek lehessen közös kapcsolata. Megnézzük akkor, hogy milyen érzések vannak benne irántad, van-e érzés, tehát mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, mit érez, mit érez. Egyértelműen, hogy mély szeretetet érez, hiszen középre jött ki az érzelmek, és nagyon reméli, hogy nem bánt meg téged, és nagyon reméli, hogy azért lesz ebből valami, bár ott van az is, hogy nagyon mély lelki válságot él meg, amiatt, hogy
bizonyos körülmények megakadályozzák őt abban, hogy ezt az érzelmét kifejezze úgy, ahogyan ő azt szeretné. Lehet, hogy egyáltalán nem beszél róla, lehet, hogy ő magának sem vallja be, mert olyan mélyre ellássa, mert mondjuk ezt szokta meg gyerekkorától, hogy ez egy nagyon gyakori gyermekkori sérülés, belső gyermeksérülés, hogy nem engedjük meg azt, hogy érezzünk, mert mondjuk annak idején azt rögzítettük magunkban, hogy a szüleink nem szerettek bennünket, egyik vagy másik, vagy mindkettő, és akkor emiatt mindenkivel szemben szkeptikusak vagyunk, nem hisszük el, hogy mi szerethetőek vagyunk, és ha van bennünk érzés, akkor azt mindjárt lehúrogjuk magunkban is, és úgy gondoljuk, hogy ez biztosan nem is az, mert mi nem vagyunk szerethetők, de ha mégis szerethetők lennénk, vagy ha bennünket szeretnének, akkor meg úgy is kiderülne, hogy egy idő után, úgyhogy jobb, hogyha én nem is adok ennek hangot, mert akkor csak pofára esnék újra, és még jobban fájna. Szóval ilyen belső túlsakodás tud végbe menni az emberben, akinek a belső gyermek sérülése, az érzelmi sérülés ott van benne, és ezt kellene feloldani. Ez lehet például ilyen érzelmi feladat, életfeladat. Például az előbb említettem, akinek vízöntőben van a Vénusza, annak biztos, hogy ilyen érzelmi feladat van. Annak biztos, hogy ez életfeladatként ott van a képletében, sőt, még sok minden más is mutatja, és mint ahogy mondtam, erről is beszélünk abban, amit ősszel indítok, és akkor megnézzük még ezt az ellenséget, hogy itt mi az, ami akadályozza az ő érzelmi mélynek a megnyilvánulását. Itt a múltnak a veszteségei, tehát az a veszteség, amit ő megtapasztalt a múltban, ugye az előbb már mondtam példákat erre, és van még egy másik olyan tényező, aki fontos az életében ennek a személynek, ez lehet akár társ is, korábbi vagy jelenlegi társ, de lehet bármilyen olyan személy, aki nagy hatással van az ő gondolkodására, az érzelmi világára, és úgy gondolja, hogy az nem nézni jó szemmel, hogyha ő tulajdonképpen ilyen érzelmet mutatna irántad, vagy ha megtudná, hogy ő benne ilyen érzések vannak más iránt mondjuk. És hogyha ő meg akar felelni ennek a személynek, már pedig nagyon is nagy az esély rá, hogy igen, akkor ő nem fogja ezt megkockáztatni, hogy csak úgy megmutassa az ő valódi érzéseit. Megnézzük még itt a reményt, hogy mi az, amit ő bennül reménykedik, vagy amiért itt a remény egyes esetekben lehetséges arról is szó, hogy akármennyire is nehéz az ő jelenlegi élete, olyan szempontból, hogy az ő komfortzónája, az ő szokásrendszere az nem olyan, mint amit szeretne, mégis úgy látszik, hogy az stabilizálódik, az erősödik meg, azért, mert a megváltoztatásra irányuló törekvéseinek anyagi akadályai vannak, és ezt reméli, hogy ezek végre valamikor egyszer majd eltűnnek, de addig viszont, ameddig ezek az anyagi akadályok itt vannak, és ezek megakadályozzák őt abban, hogy ezt az érzelmet megmutassa, és hogy ő megváltoztassa az ő saját szokásait, addig például
addig ő nem érzi jól magát, nagyon kifejezetten nem érzi jól magát. Megnézzük akkor, hogy hogyan alakul a kapcsolat, hogyan alakul a néző is ennek a szeretett személynek a kapcsolata a következő néhány napban, egy hétben. Hogyan alakul az ő kapcsolatuk, mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról, mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról. Itt úgy tűnik, hogy távolságtartás megmarad, de az is látszik, hogy ez hát, a földiek, égieknek a közbenjárása is benne van, tehát a kezük, az ő kezük is benne van ennek, hogy nem nagyon lesz köztetek akár találkozás vagy kommunikáció sem. Például azért sem, mert hogy így a találkozás is nehézségekkel járna, akár vitával, akár veszekedéssel, tehát olyan lenne, hogy ez nem lenne jó igazából, hiába is, például hiába várod te, hogy de jó lenne, meg bármi jó lenne, nem. Tehát ez a bárminál is rosszabb lenne, amit el tudsz képzelni. Megnézzük itt ezt a kevés pénzt most, hogy miért van itt. Itt az dönti el esetleg magában, hogy a körülmények alakulása miatt téged teljesen le kell zárni veled a kapcsolatot. Ez az ő belső döntése. És ezt nagyon nehezen viseli, de az is lehet, hogy ugye, mivel csak legfeljebb egy hétre kérdezem, hogy ez egy hétig tart, ez úgymond ez az elhatározás, mert itt az látszik, hogy ez egy elhatározás, amit akár neked is elmondhat, vagy a nem reagálással próbál kifejezésre juttatni, tehát hogy hiába írsz rá, nem fog reagálni. Megnézzük még a katonatisztet. Mert bizony az is előfordulhat, hogy itt a munkával van összefüggésben, ugye az anyagiak, a munka, és hogy ahogyan eddig a munkához állt, annak a megváltoztatására lenne szükség, ezért van az, hogy akadályozzák az égiek. Ahogy már az előbb is mondtam, lehet, hogy ő neki más irányba kellene indulnia, más jellegű munkát csinálni, mint amit eddig, és amíg nem fordul abba az irányba, addig nem fogják támogatni föntről. Tehát olyan, mintha itt a múltbeli, amihez hozzászokott feladatokat, azokat kellene teljesen megváltoztatni és átalakítani a munka terén is, vagy amivel foglalkozik. Még a bosszúságot megnézzük. Azt is látható, hogy nem egy könnyen fogja ezt ő elengedni, és mint ahogy az előbb mondtam, hogy elhatározza ő azt, hogy akkor veled végleg lezárja, vagy végleg hátrahagyja ezt a kapcsolatot. Ott van a nagyon komoly gondolati szinten ez az egész, de ameddig úgy jössz ki, hogy te vagy a szívének a királynője, addig ezt gondolattal ezt nem lehet megtenni. Ideig, óráig persze lehetséges, ideig, óráig lehet az, hogy nem írok vissza, nem válaszolok, nem kereslek, nem jövök, viszont az is látszik, hogy ő mérhetetlenül rosszul fogja érezni magát ettől, nagyon-nagyon rosszul, és bizony ez fog megnyilvánulni a következő időszakban, tehát addig, ameddig ő
így akarattal, tudattal akarja ő hátrahagyni a kettőtök kapcsolatát, addig ő nagyon fog szenvedni, és addig is nagyon fog szenvedni, ameddig itt az ő eddigi hozzáállását nem változtatja meg, akár alázat szintjén, akár munkahely szintjén, akár a hozzád való kapcsolódás szintjén, kinek melyik jöhet be, ugyanis ez bármelyik benne van ebben a kombinációban, úgyhogy itt azt látom, hogy most ő neki az égiek leckét adtak fel, tesztelik, vizsgáztatják, és vele együtt téged is. Mert hogy ez neked ugyanúgy ezeket a dolgokat magadban át kell gondolni, ugyanúgy át kell nézni, és meg kell változtatni. Nem csak átnézni, mert az nem megoldás, hanem meg kell változtatni, és úgy kell megváltoztatni, ahogyan az előbb is mondtam, hogy nem ilyen kényszerből, hanem úgy tisztán belsőből, és az nem egy könnyen megy, nem is egy hét alatt, meg nem is 2 alatt, az bizony 1-2 hónap, amire átíródik bennünk, hogyha következetesek vagyunk, és itt a következetesség nagyon fontos. Köszönöm, hogy itt vagytok következetesen, és köszönöm, hogyha megírjátok kommentben a véleményeteket, és a lájkot és a feliratkozásokat is köszönöm, és hogyha valaki egyéni kirakást szeretne, vagy erre a horoszkóppal egybekötött ilyen, tudjuk meg, hogy mi történik bennem, önmegértési műhelybe szeretne csatlakozni, vagy kíváncsi rá, és akkor a szeptember 3-i webinára jönne, akkor a leírásban megtaláljátok a kérdőívnek, a regisztrációs kérdőívnek a linkjét, rákattintatok, kitöltitek, és akkor én azoknak küldöm meg majd a webinár linket, és ott mindenféle kérdéseket is megválaszolok, ami a kérdőívben van. Persze nem személyre szólóan, de mégis sokkal több mindent, vagy mint ahogy itt is elmondok, és hogy miért jó ez még, arról is beszélek, és köszönöm, hogyha ebben támogattok és részt vesztek, és mindenkinek minden jót kívánok, amíg nem találkozunk. Sziasztok!